Kevésbé lesz stabil egy település, ha a polgármesterét egy testület választja meg, és nem a lakosság. Erre Gémesi György, a Magyar Önkormányzatok Szövetségének elnöke hívta fel a figyelmet. Karácsony Gergely főpolgármester előzőleg nem tartotta kizártnak, hogy a kétharmados többség birtokában a kormánypártok teljesen átszabják a 2024-es önkormányzati választást. Ez az elmúlt 12 év azért az önkormányzati rendszer csonkolásáról szólt. A források és jogkörök elvonását sírelmezte a főpolgármester a Vox című műsorunkban. Karácsony Gergely korábban a HVG-nek is nyilatkozott. Az interjúban a főpolgármester azt mondta, érdemes felkészülni arra, hogy 2024-ben nem olyan formában lesznek az önkormányzati választások, mint ahogyan azt megszoktuk. Vita partnere, Székesfehérvár kormánypárti vezetője komolytalannak tartotta ezt a felvetést. A kormányzat erős államban gondolkodik, erős állam pedig nincs erős önkormányzatok és települések nélkül. Az önkormányzatok jövőbeli mozgástere még kérdés. Az viszont jelzésértékű lehet, hogy bár a főváros nem támogatja a Fővárosi Liget projekt további építkezéseit, a miniszterelnök elszánt a kérdésben. Én úgy gondolom, ezt a kérdést a választás eldöntötte, lesz. Úgy valósul meg, ahogy ezt elgondoltuk. A Magyar Önkormányzatok Szövetsége nem túl pozitív az önkormányzatiság kapcsán. Jogszabályi kereteken belül a polgármester hatáskörét korlátozzák, átteszik a testülethez. Hogy ez végül így lesz-e, az csak a Fidesz érdekétől függ, legalábbis Gémesi György szerint. A szövetségi elnök szerint a lakosok érdeke, hogy a városvezetőket ők válasszák meg. Ha egy testület választja meg a polgármestert, akkor annak megvan a lehetősége, hogy bármikor leválthassa, akár három vagy négy polgármester is cserélhet helyet egy cikluson belül, és ez azt eredményezi, hogy a településen a stabilitás és a biztonság nem lesz olyan erős, mint amit a polgárok elvárnak. Közben a 21. század intézet elemzője azt mondta híradónknak, a kormánynak nem érdekel az önkormányzatiság átalakítása. Ezt részben a választási győzelemmel magyarázta. Ebben a helyzetben én nem látom értelmét annak, hogy bármilyen módon ezen bárki változtasson, főleg nem úgy, hogy nagyon jól látszik, hogy a Fidesz a nagyvárosokat is megnyerte, sőt, a Fidesz sokkal jobb eredményt ért el Budapesten, mint azt 2018-ban. Ezzel szemben a politikai elemző úgy véli, a hatalom a központosításban hisz. Majd hozzátette azt is, károsnak tartja, hogy 2014-től a polgármesterek nem lehetnek egyben parlamenti képviselők is. Így a polgármesterek a parlamenten belül nem tudják képviselni a települési önkormányzataik érdekeit, és ezáltal olyanok dönthetnek a parlamentben, akik nem polgármesterek vagy önkormányzati képviselők. Nagy Attila Tibor szerint az is a kormány érdeke lehet, hogy a települések ne segíthessék elő az ellenzék megerősödését.